Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mit lehet róla tudni, vágyik-e valamire, lehet-e valamit ezzel kapcsolatosan tudni, hogy mire vágyik ő, gondol-e rátok, mit érez irántatok. Úgyhogy ezt nézzük meg, kezdjük is hozzá, lássuk, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel. Így szentestén, mi a helyzet vele? Mit lehet róla tudni? Láthatóan nem érzi jól magát, reménykedik sok mindenben, de úgy látom, hogy ő még a hétköznapjait is nagy szomorúsággal és nagy nehézségekkel éli meg, de vajon miért van itt, miért érzi ennyire rosszul magát így az ünnepes téjén? Na nézzük még a veszteséget. Mit tudhatunk meg? Lehetséges, hogy egyeseknél akár meg is ígérhetett egy találkozót, vagy legalábbis beszéltetek arról, hogy lesz egy találkozó, vagy jön még karácsonyra, karácsonyig, és bizony valamilyen hirtelen akadály merült fel. Lehet, hogy ez az akadálynak az oka valamiféle félelem, féltékenység volt, ami én úgy látom, hogy nem valós, hanem sokkal inkább belső félelem, belső féltékenység az, ami akadályként itt felmerült, és ezt úgy éli meg, hogy nem történt meg, nem történhetett meg, hogy ezt éli meg így veszteségként. Na és akkor a katonatisztre kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent. Hát dühöng rajta, kétségtelen. És ez a dühöngés valami miatt, a konkrét esemény ugye mindenkinél más lehet, ez nem egy új dolog. Egyeseknél lehet, hogy a gyerekek miatt, a gyerekekkel kapcsolatos problémák miatt dühöng, de lehetnek itt egészen más dolgok is a háttérben, ami például ezt okozza benne. Itt most olyasmire is gondolok, hogy lehet, hogy ő másképp gondolta például egy ilyen családi vagy összejövetelt, vagy másképp képzelte el az ünnepet, vagy a jelenlegi helyzetet, és hogy ilyen régi dolgok, mert ugye, mint mondtam, itt az nem egy új keletű dolog, de egy újonnan megjelenő olyan dolog, ami már régen is volt, az újra őt megakadályozza, az őt távol tartja attól, amitre ő vágyott volna, az ő reményeitől, és ez benne frusztrációt okozna. Nézzük, mi ez a szomorúság, mi ez a frusztráció. Hát, akár lehet, hogy arról is van szó lehet itt, hogy szeretett volna beszélni valakivel, vagy üzenni, vagy bármilyen módon, más módon kommunikálni az érzéseiről, akár a múltban, már ez ahogyan megtörtént, vagy arról szeretett volna igazából kommunikálni, hogy ő mit érzett már a múltban is, de, mint mondtam, láthatóan nem jönnek össze ezek a dolgok, hát leginkább ilyen lelkisérülések miatt, és itt ahogy ezek a lelkisérülések ezzel
lehetnek összefüggésben, hogy ő neki egy újra felszínre kerülő, régen meglévő problémája az, ami akadályozza őt abban, hogy ezt a kommunikációt, ezt az együttlétet, ezt a közös örömteli szórakozást megélje valakivel. Na most megnézzük azt, hogy te vagy-e az a valaki, veled kapcsolatosan vannak-e ilyen gondolatai, vagy valaki mással, úgyhogy most az a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel összefüggésben, mit gondol ő. No, hát veled kapcsolatosan úgy látom, hogy nagyon úgy gondolja, hogy nagyon gazdag lelkületű, lelki értékeid vannak. Nagyon értékesnek is gondolja a te lelki beállítottságodat, sőt azt is, ahogyan ti együtt tudtatok korábban lenni, szórakozni, együtt lenni, viszont olyan, minthogyha ez lezárult volna, vagy legalábbis ő így érzékeli, hogy ez lezárult, vagy átalakuló félben van. Na de nézzük akkor a halált, hogy átalakuló félben van. Lehet, hogy ez mindkettő, lezárás és átalakulás is, egyeseknél ez, másoknál az. Viszont úgy látom, hogy itt ennek a kiváltó oka, vagy legalábbis az ő gondolatai szerint valamiféle betegség. Valami olyan, ez a betegség ez lehet egy ilyen beteges hozzáállás, beteges ragaszkodás is, beteges reménykedésként mutatja itt a lap, a kártya, és ez a beteges reménykedés egy olyan dologban is megnyilvánulhat, aminek már nincs itt az ideje, ami fölött már eljárt az idő, és esetleg neki kellene változtatni, vagy valaki másnak kellene változtatni, de egyelőre nem történik meg, és emiatt van az, hogy köztetek tulajdonképpen ez a jó megélés, az jó szórakozás, a jó együttlét az most éppen szünetel, vagy átalakul. Na nézzük még itt a lelkészt, hogy mit tudhatunk meg itt a lelkészről, az ő gondolataiban. Hát nagyon változó, vegyes az ő gondolata, és nagyon mély is tulajdonképpen, mert időnként úgy éli meg, hogy ez a kettőtök dolga, vagy a kettőtök közötti kapcsolódás az egy nagyon szenvedélyes, nagyon jó, ilyen testi értelemben nagyon is összeillő kapcsolódás, máskor viszont a teljes ellentétjét éli meg, tehát hogy ez teljesen értelmetlen, üres, nincsenek itt semmi értelme, ugyanakkor, mint hogyha ezt amikor hangot ad neki, akkor már ő is, már mint ennek a gondolatának, hogy értelmetlen, akkor ő is érzi, hogy ez így nem jó, és akkor ez így ő magával is szembe megy, tehát hogy ilyen nagyon-nagyon ellentmondásos érzések vagy gondolatokat érzek itt
itt a lelki háttérben. És ezt most az ő részéről érzem, bár ugye a kérdés az volt, hogy mit gondol rólad, vagy veled kapcsolatosan, de ez az ő mentalitását, illetve az ő hozzáállását a veled kapcsolatos gondolatainak a hátterét érzékelem abból, és nem azt, hogy most te vagy egy ilyen szélfutta ember, aki olyan, mint a szélkakas, hol jobbra, hol balra. Nem ezt érzem belőle, hanem azt, hogy ő nagyon heves és szenvedélyes, másszor meg nagyon is távolságtartó. Ez az ő megélése, de az látszik, hogy viszont téged nagyon mély érzésűnek gondol, és nagyon is egy stabil, kitartó embernek. Na és akkor nézzük meg azt, hogy akkor mit érez irántad. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak a néző iránt ennek a szeretett személynek, mit érez iránta, mit érez. Lehetséges, hogy titkolja előled azt, hogy ő milyen nagyon szenved a hiányod miatt, titkolja azt, hogy ő mennyire vágyik arra, hogy mehessen mondjuk hozzád, vagy találkozzatok. Na, lássuk ezt az utazást. Hogy az utazásról mi az? Itt azt mondtam, hogy mehessen hozzád, vagy találkozzatok, ehhez viszont ő úgy érzi, hogy hátra kellene hagyni azokat az anyagi nehézségeket, vagy azokat a körülményeket, amelyek őt hátráltatják, és úgy élheti ezt meg, mint hogyha az ég is összeesküdött volna ellene. És amikor ilyet érzünk, amikor ilyen gondolat érzés megfogalmazódik bennünk, akkor itt még nagyon rossz úton járunk, és ezért szoktam mindig elmondani, hogy amikor ilyen gondolat fogalmazódik meg bennünk, akkor azt inkább váltsuk át arra, hogy segítséget kérjünk az égiektől, mert hogy ők maguktól nem fognak beavatkozni, illetve hogyha nekünk ezt a nehézséget meg kell tapasztalni, az meg azért van, mert hogy nem jó úton járunk, és például itt az is lehet, hogy ő azért éli meg ezt, hogy ezt a nehézséget veled kapcsolatban, hogy ilyen borzasztó rosszul éri meg a hiányodat. Ez azért van, mert hogy amit ő érez, hogy az ég is ellene van, igen, mert rossz az út. Rossz az út, amin jársz, nem erre van az utad. Már dönteni kellett volna más az előző útkereszteződésnél, meg az azt megelőzőnél, meg az azt megelőzőnél is másik irányt kellett volna választani, és mivel mindig rossz irányba megy, ezért egyre inkább szűkül az út, ahol járhat, egyre kevesebb a választási lehetősége, és egyre kényelmetlenebbül éli ezt ő meg, mert hogy akkor szoktak ilyen jelek megjelenni az életünkben, amikor ezek történnek, tehát hogy van nekünk szabad akaratunk, de hogyha nem a kijelölt út felé vezet, akkor bizony beszűkülnek a lehetőségek, és akkor ezt már mi kellemetlenül éljük meg. Na és megnézzük a veszteséget, hogy miért érzi ő ezt így, hogy ilyen nagyon rosszul éli meg a dolgokat. Hát lehetnek benne féltékenység, de félelmek is lehetnek, az anyagiaktól való félelmek,
illetve az a megtapasztalás, amit a múltban esetleg ő megélt, mert lehet, hogy a múltban ő olyan ismerettségei, kapcsolatai voltak, ahol nagyon-nagyon fontos volt az anyagiak, és el sem tudja képzelni, hogy megfelelő mennyiségű pénz nélkül lehet egy kapcsolatot működtetni, mert ő itt most határozottan azt éli meg, hogy félelmet érez amiatt, hogy nincs elég. Nincs elég pénz, nincs elég vagyon, nincs elég ahhoz, hogy ő más csináljon, vagy nincs elég ahhoz, hogy ő kielégítse a te vagy másnak az igényét, a kívánságát, és tehát, hogy ő itt ezt éli meg, és veled kapcsolatosan éli meg ezt veszteségként, úgyhogy valószínűleg úgy érezheti, hogy annyira nincs, hogy neked már meg tudja adni azt, amit ő jónak látna. Nézzük még itt a hamisságot. Hogy ez itt mit jelent? Ez igen, tehát, hogy tudja ő valójában, hogy milyen érzések vannak benne, de mint mondtam, hogy az elején, hogy ő igyekszik az érzéseit hülyeségnek beállítani, igyekszik, hogy hogy ezzel ne nézzen szembe, főleg nem éljen, mert aztán az fájna neki, különösen fájna, ehelyett inkább itt a körülményeket, a külső dolgokat vádolja. Igen, ez egy olyan szakasz, amikor ez történik, de innen tovább kellene lépnie. Hogy mikor fog ezen tovább lépni, azt nem tudom, de megnézzük, hogy esetleg a következő néhány napban, így az ünnep kapcsán leesik-e neki a tantusz, fog-e valamilyen jelentős változást megélni, így lelkiekben, gondolatban, érzésekben. Tehát a kérdés most az, hogy a következő néhány napban, egy hétben a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Elképzelhető az, hogy a sors sem akarja most a kettőtök találkozását, mint hogyha távol tartana benneteket egymástól. Ugyanakkor pedig az is látszik, hogy a környezetben, ahol ő van, vagy esetleg te is vagy, ott olyan tisztességtelen dolgok is történhetnek, vagy olyan hazugságok, olyan felszínes, ilyen látszólagos együttműködések, vagy kommunikációk, amelyek mondjuk őt pillanatnyilag megnyugtathatják, vagy éppen ellenkezőleg néhányaknál felzaklathatják, de megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság. Hogy megnyugtatják, vagy felzaklatják. Inkább azt gondolom, hogy itt sebeket tépnek fel. És akkor ez relatív, hogy kinél nyugtatólag, kinél felzaklató hat, mert hogy itt azzal, hogy eljátszák, és itt most határozottan ezt érzékeltem már az előbb is, hogy eljátszák az ünnep kapcsán, mi egy tökéletesen boldog család vagyunk, játékot, színdarabot, aminek következtében előtörnek azok a régi érzések, amit vagy valaki iránt érzett, vagy pedig valaki megtanította arra, hogy úgy kell érezni,
és ez úgy történik, hogy azért ő érzi, hogy ez nem igaz, ez hamisság, ez, ez nem, ez nem valós. Na és akkor most itt eszembe jut, hogy délelőtt tettem közzé egy ilyen karácsonyi gondolatok videót is, és abban pontosan ilyen szituációkról beszélek, illetve holnap lesz a folytatás, hogy mit lehet ezzel kezdeni, és én javaslom, hogy hallgassátok meg azt is, mert azt hiszem, hogy ez nagyon sok mindenkit érint, és hogyha itt ültök és nézitek ezt a videót, hogy mit csinál ez a szegény kedves, illetve hogy szegénye vagy éppen ellenkezőleg, akkor ez ott indul, hogy mi magunkban is lerendezzük ezeket a dolgokat, mert amíg nem rendezzük le, addig nem tud hozzánk egy ilyen nagyon egészséges önértékeléssel rendelkező ember kapcsolódni, csak sérült önértékeléssel rendelkező ember tud kapcsolódni. Tudjátok, a puzzle-ban is csak pont olyan darabot tudunk odailleszteni, tehát aminek az inverze a kezünkben van, vagy a helyén van már. Szóval, hogy akkor tudunk másfélét oda magunkhoz vonzani, hogyha megváltoztatjuk ezt az egészet. Úgyhogy javaslom, hogy hallgassátok meg, és az egy útnak, vagy egy elindulásnak, első lépésnek, vagy gondolatindítónak akár az is jó lehet, de ő nála itt azt látom, hogy ő úgy éli meg itt a következő néhány napot, hogy belemegy ebbe a színjátékba, amit a családjánál ő megtapasztal. Na nézzük itt a katonatisztet. Valószínűleg a távolságtól való félelmében, vagy nem tudja, hogy mihez kezdjen, ez a teljes bizonytalanság miatt is van ez. Na még itt az üzenetre kérek rá, hogy ez itt mit jelent. Még akkor is ezt belemegy ebbe a játékba, hogyha ő valójában sokkal szívesebben tölteni mondjuk egyedül, magában, magányos, magába nézéssel, magába fordulással az időt, mint hogy ezt a színjátékot játsza, de ezt várják tőle, és elég határozatlan ahhoz, hogy belemenjen ebbe a játékba. Itt nem látom nyomát annak, hogy veletek kapcsolatban itt mutatnának a lapok, de azért most rákérdezek, hogy a néző számíthat-e ettől a személytől itt az ünnep alatt bármit is, mire számíthat a néző az ünnep alatt ettől a szeretett kedvestől, lesz-e találkozás, számíthat-e a néző, 3 lapot kérek most erre, mire számíthat? Lesz-e találkozás, kommunikáció, bármi itt az ünnepel kapcsán? Lesz-e? Nem akarják mondani, nagyon nehezen. Igen, látjátok, itt a két bizonytalanság, tehát nagy lelki átalakulás történik benne is, és nagyon nagy a bizonytalanság, és ezt eddig is láttuk. Na most a halálra még kérnék szépen, hogy mi ez a nagy átalakulás. Mi ez itt? Jaj, hát rengeteg nehézség, rengeteg ellenvetés jön fel. Nem tudom, szoktatok-e olyat, szerintem néhányan biztosan, mikor ilyen belső konfliktust vezényelünk le magunkba, tehát hogy konkrétan így a fejünkben egy konkrét veszekedést valakivel,
az oda-vissza válaszokkal együtt, és akkor kifogásokat, és ellenérveket, és mindent is. Na most itt ilyet érzékelek az ő részéről, tehát, hogy ebben az irányban lesznek benne veled kapcsolatosan gondolatok, érzések, de ugye az volt a kérdés, hogy lesz-e köztetek valami, tehát hogy itt ő azon fog itt problémázni magában, a fejében, hogy legyen-e vagy ne legyen. És nem kaptunk rá egyenes választ. Tehát azt jelentheti, hogy néhánynak igen, de a többségnek szerintem nem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót. Köszönöm, hogyha lájkoljátok és feliratkoztok, ha még nem vagytok feliratkozva. A kommenteket is köszönöm. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, azt is köszönöm. És kisorsoltam azt a 3 személyt, aki az elő 40-es kedvezménnyel a következő évre már megvásárolt kurzust vagy bármit. A 3616-os, a 3617-es számú értesítést kapta, amikor bankkártyával fizetett, és a 224-es nyugtát, aki veszi, pedig átutalással. Úgyhogy nekik gratulálok, és majd levélben, e-mailben írok nekik, hogy illetve már valószínűleg mire ezzel egy időben, hogy mikor és hogyan legyen meg ez a bőség oldás, tehát a bőség beáramlását gátló blokkok oldását. Ugye az volt a 3 nyeremény, és most annak a díjazottjait mondtam el. Köszönöm, hogy egész évben itt voltatok velem, és így egész évben követtetek, és áldott és békés ünnepet kívánok mindenkinek. Sziasztok!